Megy. Na akkor itt is lennénk a második részébe. Hát előbbi az csak 10 perces volt még a videó. Te mit keresel itt? Ásóba, fájba vállak. Te szülye zombi. Hülyé! Mi van? Ne! És persze még az se volt be. Hát akkor nekem végem volt. Második részben már egyből meg is haltam. I'm killing display. Mi Mikkelrel már találkoztunk. Shinsonikkal nem. Lunik, Kunik, meg Sonic, meg Pot, meg Pet, meg Pet, meg kutya, meg Enger, meg Hekkel, meg Megér, meg Hegér, meg Egér, meg Fishy got Trave, meg Keske Fishy got the Trave. Szerintem oké. Anya, hardcore Minecraftot játszok, de úgy, hogy videózok. Nem, de meghaltam, de hát nem biztos, hogy újra tudok éledni valahogy. Nem. Szerintem. Az milyen szó? Szerintem azért ez nem biztos, hogy 10 perces lesz, mert ez ilyen több részből fog állni, nem csak 2 részből. Egyik az már úgy igaz, hogy megvan. Ne! Jaj! Miben vagyok? Hoppá! Hát akkor ezt a hardcore pályát már nem folytassuk. Akkor kezdünk új hardcore-t. Én nem erre akartam rámenni. Hát szerintem ez nem sokára le fog menni ez a videó. Hát nem biztos, hogy ez ilyen nagyon sok idős lesz. Másik se volt ilyen nagyon sok. Másik az csak 10 perces volt ugyebár. Nem tud 10 percnek több lenni. De én most a videóba beszélek. Hát akkor... Hardcore. Mi? Ja, akkor az nem... Mert én amúgy szólok, hogy én nem szoktam ezt úgy csinálni, hogy mikor én meghalok, nem éledek újra, mikor én meghalok, kiásnak a cuccaim, soha nem bírok újra éledni, nem tudok game módba lenni, nem szokok simán survivorozni.
nyitottuk ugye bár csetet, de az nem kellett volna most. Akkor ennek nem sokára vége lesz szerintem. Szedjünk fát. Nagyon sajnálom. Hát akkor szerintem köszönöm, kell, de nem akarok veled találkozni. Aki még nem látta volna első videómat, az még majd meg is nézhetje. És mindig megnézhetje. Amúgy én most nem azt mondtam, hogy egy új frissítés Minecraftban, mert ezt csak letöltöttem ilyen mód. Itt kéne valahol. Mi? Lehet craftolni mimikert egget. Ez mi? Nem tettem be semmi. Ez nem tudom mi. Hát szerintem akkor ez kart kell meg, csákány. Tehát egyelőre itt most kiszedem a szemeket, meg ha találok mondjuk vasat, azt majd kőcsákánnyal kéne csak. Mindjárt szedek amúgy követ. Akkor lehet, hogy lesz vassákányom majd egy hú. Most arra gondoltam, hogy csalok, de rájöttem, hogy mégsem lehet game módban lenni. Nagyon furcsa így, hogy én most hardcore-ba játszok. Már mondom, előző videóban is már mondtam, hogy kösz mimikár. Kösz, de én ezt nem bírom a mimikárt. De meg nem látom, hol van a szél. Kiütöm. De ez már miért? Jó, egy pár vas. Kő. Nem vas, jó? Nem vas. Nem létezik olyan, hogy vas. Amúgy létezik. Az a furcsa, hogy van bent Herobrine is. De azt a modot is nyugodtan leúszhatjátok. De nem biztos, hogy le tudjátok. Mert mi ezt Google-ről úsztok le. Nagyon nehéz. Nem annyira nehéz. Csak hát az laptopnak kell lenni. Na szerintem... Na persze, még pont el is használtam a fát. Ja, de van. Szerintem akkor én ide be is fogok mindjárt költözni. Jó, balta. Csákord. Hát, ez már csak egy kéne. De pont az, hogy a csákány, az nincs. Próbálnám a füzéket.